Gauss, akkor majd szólja, hogy elindulsz, te leszel a legelső. Ki lesz a líder? Hát Gauss. Akkor te mondjad, hogy mikor rassol, meg mikor köp. Jó, én fogom akkor mondani. Na, skacok, készen álltok? Ja. Akkor zúzzuk le. És állj meg ott az ajtóba, Gauss, te lesz a legutolsó, aki bemegy. Gyerünk, menjetek. Futás. Ragyi! Ja, Bimbo, ide fog fordulni. Há, ide fordul. Ó, de basztam! Nehogy meghalljatok. Woman. Valaki De adjon neki rabolok. HP-t. Raktam mellétek egy kis cuccost. Tanul lennékhez. Jaj, Jó van, bocsi. srácok, a bogyókat kell lőni. Hallod, Csak a nagy dögöt hiába lövök, csak a bogyókat kell. Az újaknak mondom. Csak azt sebeg. Bimbo, tessék. Rassolni fog, nem? Igen, most fog Társ, a... El a környékő. Ott vigyázzatok, mert jönni fog egy mocskosul nagyot, és azt mindenki repülni fog, aki a közelben van. A Dummer még ne használd el azért. Tanálj. Szikron, ezt elfelejtettem mondani neked, hogy ha így társol, akkor egészen a háta mögé kell menni. Nincs ma HP. És ugorjatok fel egy ilyen kőre, mint ahogy kell. Onnan könnyebb elrepülni biztonságos helyre. Jó, most Na, 14. Ez az 6 köpje csak, bírjuk. Ó, de hülye vagyok? Elbasztam. 3 rapid armorral ki lehet vinni. Ott van a HP, vedd fel szívunk, ha melletted. Komolyan rapid army rostad azért is? Ha? Ne szapass. Mondom. 3 rapid Van armorral nekem. ki lehet vinni. Nem tudok úgy figyelni. Mondtam, hogy nem. Na én dobálom Ja? ezeket. Nem. Basszus, egy így. Nem baj. És így kell Igen. lovagolni. Vagy nem látok rendesen. Jó, mennyire rassolni fog, vigyázzat. Nekem most megakadt a képernyőm teljesen. Azt ki meghaltam. Én benne vagyok. Oj, nem vagyok. Az jó, az autó nem jó. Megoldjuk meg. Majd megkérdezzük anyát, hogy elhozhatjuk. Kihalt meg. Elbasztam. Azt hittem, hogy tüzet fogok kapni közben dessetnél, megpróbáltam rajta keresztül átudni. Nem itt, vizet okázott. Na ezért kell elmondani, látod egy lídernek, hogy mi van. Jó, bocsánat. Nem az én kötözködésen. Vigyázz, gyere! Moszkító rá. Most mennyire Gyere, rassolni gyere. fog, úgyhogy vigyázzatok. Gyere föl! Húva! Fájni. Szejlá ott maradt vele. Na, végig Jól nézzük, van. ugye? Szállj ide föl, például. Itt csak szigorú. Vagy ide. Értem el a Hol fényét. van? Jól van, beestem. Gyere ide. Itt van, nincs. Hát nem igaz, hogy 10-ből 9-szer ránk jött. Hát a rohadni. Ó, a jó lag. De nagyon laggol, de miért? Nem tudom, vesz szerverem vagyok. Mert meghalt azért lakkod, nem? Még nem, még van neki Neked kell 5% nullát HP. ér. Ez az, meg lesz gyerekek. Most halt meg elvileg. Na jó. Hányan vannak meg? Kihallgatok el. 3-an. Az enyém a hitline föl, aha! Az mi az, az nem kell. Inferno Cannon nem. Kana stabilizer modul.
Igen. Inferno kanon nem kell. Heat rifle, hogy legyen elég a kék. Én nem rolloltam semmire. Na jó van, srácok, akkor ide a Hit rifle-re én felkészítőre nem gyertek és rolloltam. akkor megyünk Ugye? vele. Ez a mások. Mi az a 4,3 millió nép, és ez mit jelent?